Boyd vagyok, és itt van velem ismét a barátom Tamás, és megismertem. Sziasztok! És ez fura játék, mert Barack Obama van a képen. Itt az a lényege a játéknak, hogy vannak ezek a kicsi műtyűrök, meg kell lenni, és minél nagyobb leszel, itt van Obama. Minél nagyobb leszel, másokat is meg tudsz enni. Ja, ez amúgy nem robot ellen játszunk, hanem multiplayer. Igen, és sokan kérdezik, hogy lehet berakni ezeket a képeket. Hát annyit írsz be, hogy Obama, és ennyi. És előjön Barack Obama. Chrome. De volt valami képe annak Chrome-nak. Ja. És az a szar, hogyha nagyobb leszel, mint ez a micsoda. Zöld. Ez a zöld cucc. Azt adjad meg. Akkor, és hogyha belémész, akkor ilyen kicsi darab leszel. Igen. Kisebb leszel. De nem, hogy kisebb leszel, hanem ilyen German. Kicsi darabokra osztott, és akkor más meg tud enni. Hát az tényleg. És a kisebbeknek jó, mert tudnak bújni. Ezt együk meg, hami, fincsi, hami. Addig lesz, hogy megeszed, jó? Igen, és aztán elmegy. Ez hogy gyorsabb ő? Hát, ez amúgy olyan játék, hogy minél nagyobb vagy, annál lassabb vagy. Hányadik vagyok? 34. 33. A kicsi ízéktől nősz? Ne, légy. Ne. Milyen kicsi ízék? Hát persze. Kicsi. Persze. De ezek másoknak hogyha megesznek, akkor kivetja ezeket a bügyüszeket, és te megeszed. De ez más bügyüsze. Ez olyan, mint a matek füze. Matek. Ne is meséljed. Ja. A matek füze. Most nyáron. Nyáron, na így. A tancisat. Hami. Hami. Hogy visszafordultál egyből. Ne egyél meg, please. Germany. Megyél meg. Beszorítanak. Juhu. De kikerülök. La. Itt van la. Te is aztán. German. Azt mondom, hogy kisebb darabokra osztodsz. Man. Hami. Meg kell De sziasztok!